Persze, igen, tehát az cukráznál most olyan keményen bement a füst, hogy szerintem ott csak tudják fel a csatlakat. Ezt hívják, hogy a Street Fighter óta tőle! A Street Fighter ezt szakra milyen! Szanuljátok ezt a gyönyörű szép szavat! Lehet, hogy valakinek szak. És ott félreállt a motortól, főtt a vízemben rá, határesetben a víz főfok. Volt már szerencséje Zsoltnak leforrázni magát, hogy... Megőrült teljesen! Nagy arcot csapja a forróvíz. Lacinek közben magához vett egy kis promoanyagot. Hát nagyon az az érzés, amint a show vég. Egy nagy tapsot még egyszer Demény Zsolt, Demény László, Demény Team Turáról. És egy kis ajándékot fogadjatok sok szeretettel tőlünk, hiszen ti is gyönyörű szépen nagyon jól tudtatok szurkolni. Sok volt a taps, sok volt az ováció. Jönnek tehát végig a pálya szélén a fiúk és egy kis ajándékot osztogatva, megköszönve a szurkolást, a tapsokat. És akkor itt gyorsan, fontosabbnak tartanám megjegyezni, tehát hogyha valaki így van gyerekek ezeket! Elmondanám tehát Pályszorba, hogyha valaki szeretné megnézni a klub honlapját, akkor www.hereinfeak.com, illetve hogyha valami kis szólanyírt ajándékot szeretne hazavinni itt a lakókocsinál, majd ajándékot fogok meg vásárolni, és emlék, egy kis maradandó élmény, illetve a labdák, amiket dobálnak fiúk körbe, mint Dévényi Tiblácsi annak idején a fontos labdákat. Haha, úgy szórja, mint én az üzleti gyerekkoromban. Bogyognak vissza a labdák a pályára és rohannak be, nem baj, most már be lehet rohanni gyerekek! Még egyszer utoljára egy nagy tapsot! Hölgyek urak! Demény Zsolt! Demény László! A két GSX-en! Köszönjük szépen! Figyeld, eldurrant az a dugó! Kicsapottak ők a motorban, nem tudom, hogyan látták. Most lőtte ki a dugót. Ennyi idő után. Osarit de la radiator. Csak a tiketvetőként kivégezték a motorokat. Köszönjük szépen!